Hát sziasztok! Most nem látom magamat, csak ti láttok engem. Elvileg benne vagyok a kamerába, és kész lett a hajam. És hát nem olyan lett a szín, amit vártam, mert ez elvileg sötét szőke volt, vagy középszőke, és én egy olyan hajat szerettem volna, ami ilyen világosban lesz az egész. Erre fel mi történt? Feketének tűnik, amúgy nem fekete, hanem sötétbarna lett. És az a lényeg, hogy sokkal sötétebb lett, mint ami volt. Én most megpróbálom úgy csinálni, hogy párom ne vegye észre. Tehát nem mondom meg neki, hogy befestettem a hajamat, hogy észreveszi el, mert egyébként ő javasolta a szőke csíkokat, de sajnos valamiért egyszer nem éreztem jól magam a szőke csíkokkal, viszont most még jobban nem érzem magam. Tehát ettől még a szőke csík is jobb volt. Nem tudom, sápasztja az arcom, pirosítja. Annyi, hogy ez egy hajszínező, tehát 24 mosás, egy héten 2-3-szor mosok hajat, ahogy számogattam, akkor 8-3, 24, 8 hét, és ki fog jönni, és visszajönnek a csíkok, de hogy láthatjátok, nem mindenhol lett egyforma, és amúgy is úgy terveztem, jaj, most már kiáll a kezem, hogy előbb csak a végét akartam, és aztán úgy döntöttem, rakok egy kicsit a tövére is, és képzeljétek el, 15 percig volt rajta, amikor belenéztem a tükörbe, mondom, jesszus bubi, irány lemosni, aztán ment rá ilyen lamináló is, meg mit tudom én, nincs kivasalva, csak be van szárítva. Most mégis mind nélkül elég gáz. Ó, nem tudom eldönteni, komolyan mondom. Mert írtátok sokan, hogy nekem jól áll a sötét haj. Igen, lehet, de ennyire sötét az eredeti hajam sincs, szóval így meg azt mondom, hogy Viszont így most látom, hogy milyen hosszú, úgyhogy befejeztem a baromságomat, igen. 20 000 forint a kukába ment, mert annyi volt a fodrász. Én meg rá egy hónapra, vagy nem is tudom mennyi időt telt el, 20 valahanyadikán voltam, ma van 10. Igen, 3 hét után befestettem, hát ez van, ami színező, úgyhogy majd megmutatom később egy kis sminkkel, hogy milyen. Lehet dobálni sárral és kővel. Ja, itt a kamera, és kővel. Na, visszatértem egy kis sminkkel, és képzeljétek el, mondom, megnézem már, nem is sötét szőke, világos barna kellett volna, hogy legyen. Kifestettem magam. Hát, mit nem mondjak. Ez is csak én vagyok, tehát alig várom, hogy leüljön a festék. Úgyhogy mármint a hajam festéke, kicsit törökös, kicsit mediterrán, olyan törökös, igen. Úgyhogy annyira nem vagyok odaérte. Jobban áll nekem a világosabb haj. Na mindegy. Úgyhogy most egy pár hónapig ezt látjátok. Üdv itt a hajas vlogban. Nem jók a fények, de a lényeg úgysem én leszek. Mutatom a hajamat, hogy hogy néz ki. Kiment egy ilyen vásárlós videó, ahol lecseteltem nektek, hogy be lesz festve a hajam, szóval ti még nem láttátok, hogy hogy néz ki, viszont én egy hete viselem ezt a hajat, és azt kell, hogy mondjam, hogy hát kopott már a színe, de nem eléggé, és az egyik őtök, Nicolett ajánlotta az Ascorbin savat, ő ezt használja, hogyha nem teljesen olyan hajszínt szeretett volna, amit kapott, tehát világosítás, ez ugye egy C-vitamin, egy természetes világosítás, és én robogtam is, indultam a gyógyszertárba, igaz DM-be is, meg Rossmannba lehet kapni Niki szerint. Én a gyógyszertárba vettem, ez az egyfajta volt a Benuban, ez a Jutavites, 2200 forint, 160 grammos, szóval ez nem is a 100 grammos. Niki azt írta a kommentbe, hogy a 100 grammosat 3-szor használja fel a hajára, szóval én ez alapján 30 grammot fogok felhasználni egy hajmosásra, és most az elkövetkezendő 3 napban ezzel fogom megmosni a hajamat, hogy világosodjon egy kicsit. Akkor itt van a kommentje, ahol írja is, hogy járt már úgy, hogy nem lett jó a szín. Ascorbin savat keverj össze egy kis samponnal, meg pici pazsammal, nedves hajra dolgoz bele, mint a hajat mosnál. Zacskó és törölközőre hagyj rajta minimum 1 órát, aztán alaposan mos hajat. Le fogja szedni a sötétebb szín, nem fogja roncsolni a hajad, maszkot, szert, majd tegyél rá. Én már kismilliószor megcsináltam, és hatásos, tényleg nem árt a hajadnak. Tudti, hogy koszos volt a kamerám, úgyhogy ezt fogjuk most megcsinálni, bevizezem a hajamat, kikeverem ezt a kis cuccot, és rákenem, és úgy hagyom. Itt van a szajré, úgyhogy 30 grammot ki is mérek most belőle. Na jó, egy picit több lett, semmi gond. Megy hozzá sampon, balzsam, és rákenem a vizes hajra. Na, most Head & Shoulders fogok használni, mert állítólag az nagyon leviszi így a dolgokat, jó tisztító, és raktam bele egy Pantene, azt hiszem, kondicionálót, összekeverem és kenem a vizes hajamra. Na, mutatom, így néz ki összekeverve nekem. Na, homályos a kamerám, mindegy, szóval bevizeztem a hajamat, sima víz, picit megtörlöm, hogy ne csöpögjön,
és egyszerűen csak, de szar a kamera, mindegy, egyszerűen csak beledolgozom a hajamba, mintha hajat mosnék, mehet olyan színű, mint a körmöm. És ezt végig csinálom az egész hajamon. Nem vagyok eszemnél. Világosította a fodrász, én befestettem, és most még visszavilágosítom. De ez ilyen természetes, és elvileg nem károsítja a hajat. Na, majd jövök vissza, kész vagyok. Most van 15:23, úgyhogy jövök vissza fél 5-kor, amikor már lemostam és megmutatom a színét, bár sok nem fog látszódni, úgyhogy valószínű, hogy holnap visszajelentkezek ebbe a vlogba. Várom a végeredményt! Hát, sziasztok! Itt a hajas vlogban. Na hát nézzétek meg, most már másnap van, és megmutatom nektek a hajamat, mert ugye tegnap már nagyon-nagyon sötét volt, és nem látszódott, de hogy ez így működik. Mindjárt átmegyek sima módba. Na, így most nem lesz elhomályos, itt van a háttér, és mutatom nektek, hogy konkrétan ez a feketesség, ami volt, vagy ez a sötétban a hajamba, lejött, és tegnap ment ki ez a vásárlós videó, ahol valaki ugye javasolta ezt a dolgot, és valaki odaírta, hogy neki meg ez nem működött, ez a C-vitaminos, mert 10 centi letört a hajából. Hát én raktam rá annyi balzsamot meg mindent, hogy én nem, hogy azt érzem, hogy letört volna, hanem hogy egyszerűen nagyon jó állapotban van, tehát nagyon-nagyon bejött ez a C-vitaminos, és én arra gondoltam, hogy akkor még ma egyet rárakok, egy adagot, amíg itt elpakolok, addig szépen majd rajta lesz, és szeretném még ezt a videót úgy lezárni. Igen, most ez egy kicsit érdekes lesz, mert ez ilyen meglepi lett volna, hogy barna a hajam, de közben én rájöttem, hogy a miket ettemben már felvettem egy jelenetet, egy kóstolós jelenetet, ahol látszik a festett hajam, és azt már sajnos ki kellett raknom hamarabb, mert már így is csúsztam vele, pedig úgy akartam, hogy ez a videó megy ki hamarabb, és hogy az majd utólag látjátok, de ezt a videót nem tudom kirakni hamarabb, mivel hogy névnapomra kaptam egy rúst, nem is akármilyen rúst, egy MAC rúst, nekem ez lesz a harmadik MAC rúzsom, és 50% kedvezmény volt rá, nem titok, a párom vette nekem, de hogy még nincs itt a rúzs, tehát 11-én meg lett rendelve, és 18-a van, és én arra gondoltam, hogy itt a hajas videóba egy sminket is feldobunk, meg vannak újdonságok, amiket én vettem a Rossmannba, és akkor úgy zárnám ezt a videót, úgyhogy még húzom ezt a videót, de hát a videó végére totál más színű lesz a hajam, mint az elején, úgyhogy nagyon-nagyon tetszik, mert ez egy picit ilyen gesztenyebarnás lett, és nekem ezek az enyhén vörösös árnyalatok, ezek jól állnak, mert ugye én meleg ősztípus vagyok, és az ősz minden árnyalattal jól áll. És még egy dolgot akartam, mert nagyon-nagyon sokat locsogok. Valaki írta, hogy az előző videónál, hogy hát egészségesen kéne étkezni, és akkor gyönyörű lenne a hajam. Higgyétek el, hogy ez genetika, legfőképp genetika. Nyilván sokat tesz hozzá, hogyha egészségesen eszel, de én tudom magamról, hogy nekem akkor is megnőtt a hajam eddig, nem tudom melyik videóban, amikor én állandóan mérelit kisütős olajban sült kajákat ettem, ugye amikor még Vivike kicsi volt, alig ettem gyümölcsöt, zöldséget, és gyönyörű hajam volt, úgyhogy én hiszek abban, illetve van egy lány, akinek a videóját majd berakom ide, gyönyörű fenékigérő haja van, és ő mondta, hogy ő az a mindenfajta evő, tehát ő megeszik hamburgert, szalonnát, mindent, ő semmi extrát nem figyel, neki ilyen a haja, az anyukájának is ilyen, meg egyébként még el tudnék mondani, hogy felsorolni egy jó pár youtubert, akinek hosszú haja van és baromira nem esznek egészségesen, tehát ugyanúgy ezt a hagyományos konyhát eszik, ugyanúgy esznek szendvicseket, ugyanúgy esznek, nem tudom, fast foodot, ugyanúgy esznek pizzát, és gyönyörű a hajuk, és egyiknek sincs műhaja, szóba jött ez a műhaj is. Nekem nem a hajam hosszával van a gondom, mert szerintem nagyon-nagyon szépen megnőtt. Nekem igazából a fodrásszal volt a gondom, hogy nem egyezett a véleményünk. Tehát én, amit kértem, nem azt kaptam, amit akartam, és engem bosszantott, hogy azt a hajat kell viselnem, amit egy olyan ember készített, aki nem vette figyelembe azt, hogy én mit szeretnék,
és én nem akartam, hogy ráemlékeztessen a hajam. Tudom, ez egy kicsit ilyen hülyén hangzik, de már csak azért is dacból én meg akartam szabadulni a csíkoktól, és most egy ideig megint az van, hogy elvesztettem a bizalmamat a fodrászok fele, mert tavaly nyitottam, és ajánlották ezt a fodrászt is, és lehet, hogy jó fodrász, viszont nem halad a korral. Nem halad a korral, én azt vettem észre. Gondolom, ami így berögzült neki 30 éve, vagy 40, még mindig azt csinálja, és bizony itt haladni kell a korral, és nekem ez így nem fér bele, úgyhogy most egyelőre az van, hogy megint nem megyek semmilyen fodrászhoz. Most már még megcsinálom ezt a C-vitaminos kúrát, megint be fogom keverni balzsammal, samponnal, rajta hagyom most is 1 órát, és akkor visszajelentkezem, megnézzük az eredményt, és folytatódik ez a videó, ha megjött a MAC Rouge, egy nagyon-nagyon különleges szint rendeltem, úgyhogy nagyon-nagyon várom már, hogy felkenjem. Na jól van, nem locsogok, nem fecsegek, megyek, bedolgozom megint ezt a cuccot, ugyanaz az arány lesz, mint tegnap, és egy pár óra múlva visszajelentkezek itt. Na hát visszatértem, nem tudom, látjátok-e a változást, én látom, most nem volt rajta 1 óráig, csak 45 percig, és brutál jó színű lett a hajam. Megmutatom nektek a fényben. Na hát itt is vagyok a fénynél, besüt a nap, látszik, hogy szép fényes, dús és világosabb lett, úgyhogy én ennek nagyon-nagyon örülök, még egy fésülködés rám fér, de már fésülködtem. Na itt talán jobban látszik, bár nem tudom. Úgyhogy találkozunk ebbe a videóba, amikor megjön a rúzs. Sziasztok! Folytatódik ez a kis mini vlog. A mai nap november 24 van, és még mindig nincs itt a rúzs. Viszont reggel már jött SMS, hogy ma kiszállításra kerül este 5-ig. Most mindjárt 11 óra van, úgyhogy arra gondoltam, általában délelőtt szoktak jönni az ilyen futárok, hogy akkor gyorsan felkenek egy kis minket, és akkor a rúzsal fogok búcsúzni, mert tényleg már olyan régóta forog ez a kamera. Aztán, hogyha meg lesz a rúzs, akkor megmutatom így nektek egybe a végleges állapotát a hajamnak. Tegnap hajat mostam, és ami eddig történt ebbe a vlogba, ha esetleg nem tudtátok követni, volt egy melíros haj, ami nem tetszett, és magamnak átszíneztem itthon, és rá egy héttel rá azt a színt úgy ítéltem meg, hogy sötét, és egymás utáni 2 napon ráraktam ezt a C-vitaminos dolgot, egymás utáni 2 napon, 3-szor akartam megcsinálni, de úgy ítéltem meg, hogy ez a szín most így tökéletes, úgyhogy végül is 2-szer lett rárakva ez a pakolás, úgyhogy van még ilyen aszkorbin savam, úgyhogy nem kizárt, hogy lehet majd később csinálok egy világosítást, de most nem. Jó, és akkor szerintem ez volt így a lényege a dolognak, én pedig most akkor felrakok egy sminket, viszont képzeljétek el, lehet látszik a szememen, hogy vérbe van. Na most mutatom nektek közelről, hogy nem tudom mennyire látjátok ezeket a hólyagokat. Itt vannak, de szerintem oldalra nézek, és az a lényeg, hogy eddig is itt voltak. Itt vannak már 3 éve, könyvcsatorna, elzáródás. 2 éve elmentem a szemészetre, és az ingyenes szemészetre, és akkor kiszúrta a doktornő, de én már akkor mondtam, hogy én még úgy látom, hogy egyet nem szúrt ki, ne szóljak bele, ő a szemorvos, stb. Látja. És az a lényeg, hogy a maga az, hogy kiszúrják, nem fáj, csak kellemetlen, mert utána 1 hétig teljesen vérbe van a szemed, és cseppenteni kell. És hát ugye letelt az 1 hét, és láttam, hogy hát hoppá, még mindig ott vannak azok a hólyagok, nyilván nem fogok visszamenni megint, örültem, hogy túl vagyok rajta, eltelt 2 év, és eddig semmi bajom nem volt a hólyagjaimmal, azon kívül, hogy amúgy baromi szarul néznek ki, meg csúnyán, de az elmúlt 2 hétben elkezdett így kifakadni, vagy nem is tudom, hogy folyamatosan viszket és irritálja a szememet, ezért ez a szemem állandóan vérbe van, és idegesít nagyon. Úgyhogy most kértem időpontot a szemészetre, a debreceniek ismerik a Betlen utcai helységbe, ami itt nálunk Oti, úgy hívjuk, hogy Oti, és mégis naív gondoltam, hogy a múltkor is 3 napra adtak 2 éve, és itt gondolkoztam, hogy na most akkor jó lenne nekem ez a hét, ha adnának, csak annyi kitételem volt, hogy 9 után időpont legyen, és már itt szerveztem, hogy akkor tök jó, kész vannak a videók, nem fogok most videózni, mert nyilván piros szemmel nem fogok tudni, mert nagyon-nagyon csúnya, mondjuk illene ehhez az adventi időszakhoz viccet félretéve, és akkor tegnap írtam nekik e-mailt, mert ugye a telefon nem szokták felvenni, és hát kaptam is időpontot, március 13-ra, mondom, mi a franc? 4 hónapot kell várni egy egyszerű kis
kb. 5 perces műveletre, úgyhogy hát ide a héten nem kell mennem, nem kell ezen stresszelnem, hogy piros lesz a szemem. Viszont gyorsan felkerestem az internetet, ugye nekem nincs szemüvegem, fogalmam sincs, hogy mennyire vannak ezek a személyzeti dolgok milyen áron, de az csak, hogy belépsz, az 20 000 forint, és még a lyukasztást nem csinálták meg, szóval szerintem egy ilyen 50 000 forint, meg még a cseppet is, hogyha kiváltod, ugye az is több ezer forint, mert hát nyilván a 2 éves az már lejár. Úgyhogy most egyelőre talomba raktam ezt a személyzeti dolgot, mert a jövő héten nőgyógyászatra megyek, megvizsgálják ugye amit felragadtam spirált, hogy minden rendben van-e vele, a se 2 forint, meg rákszűrést is csináltatok, meg még ez a személyzet is, itt karácsony előtt ez annyira nem jó, úgyhogy megvárom, hogy lecsengjen a karácsony, és utána el fogok menni magánorvoshoz szemészetre, mert nem fogok márciusig várni azzal, hogy ezek a hólyagok még rosszabbak lesznek. Addig pedig kínlódok a szememmel. Na ez van, egy kis panaszkodás volt, ez az egészségügy, ez egy katasztrófa. Tehát, hogy itt nem szabad betegnek lenni, de hát ez nem betegség, ez egy egyszerű kis rutin művelet lenne. Nem. Nagyon-nagyon szar helyzetben van az országunk, így nem akarok politizálni megint, de én azt látom, hogy itt nem szabad betegnek lenni. Na jól van, akkor sminkelek, ez volt a panaszáradat. Rakjunk fel egy kis sminket. Legelső, amivel fogok kezdeni az, hogy valamelyik nap annyira jól eltaláltam a sminkemet, és ezt nektek köszönhetem, vagyis az egyikőtök írta, hogy annyira elviszi az arcomat az, hogy mindig nagyon kihúzom erősre a szemöldökömet, hogy konkrétan, ha nem vagyok kifestve és csak a szemöldökömet húzom ki, arra asszociál a fókusz. És visszanéztem a képeket, és valóban nekem nem tűnt úgy, hogy vastag a szemöldököm, és azon a napon ennek a hölgynek a kommentje motivált, és megcsináltam úgy a sminkemet, hogy hagytam így csupaszon a szemöldökömet, bár ezzel sem vagyok megelégedve, mert ez, ahogy láthatjátok, egy régi tetoválás, ami sajnos nem jött ki, és ezt próbálom elfedni, de még mindig jobb volt úgy natúrom a szemöldököm, mint hogyha teljesen kifestettem volna magamat. Úgyhogy most is szempont szerint fogok haladni, meg ugye nyilván most a rúzs lesz az, ami viszi ezt az egész dolgot. Aztán lehet kiderül, hogy nem is jó az árnyalat, vagy nem illik hozzám, na mindegy. Úgyhogy most egy picit megigazítom a szemöldökömet, ami annyiból fog állni, hogy itt egy pár ilyen szálat, ami így kinőtt kiszedek, aztán pedig mutatom, hogy hogyan tovább. Egy pici kis mágikus BB krémet fogok használni a pirosodás ellen, illetve a szemem alá, és ezt használom alapozó, illetve minden helyet, korrektor meg minden helyet, ide szépen kiviszem, ezt eldolgozom, ide rakok egy picit, meg ide ennyi nagyjából, ezt eldolgozom, és mutatom nektek, hogy néz ki a végeredmény. Nagyon szépen egységesíti, és felveszi a saját bőrünknek a színét, ezért szeretem ezt a Magic BB krémet, és sok fedés nem ad, de azért látható a különbség, úgyhogy megcsinálom ezen az oldalt is. Na, lefettem egy kis púderrel, és akkor most jön a trükk, az, ami igazából semmilyen trükk nem lesz. Na, az van, hogy nincs meg az átlátszó szemöldök zseném, amit szoktam használni, de nem baj, helyette akkor fogunk használni egy ilyen világos barnát, és akkor ezzel csak kipótolom itt fent ezt a részt, ahol a tetkó van, ennyi, ezt a részt, de nem ezzel akartam csinálni, és idegesít, hogy hol van, pedig most rend is van, káoszban valahogy jobban megtalálok mindent, hát persze nincs meg. És akkor igazából ezt akartam így behúzni, csak ugye nincs meg az átlátszós, úgyhogy akkor marad ez. Ennyi lesz a szemöldök, semmi extra. Szemhéjamra pedig egy ilyen őszi palettából fogok rakni egy ilyen kis rózsaszínt. Ezt csak így az ujjbegyemmel rárakom, kis csillámos, nagyon kis visszafogott, kicsit fentébb is viszem, és egy fekete szemceruzát fogok használni a 100-asból, és ki fogom húzni a szememet, de tovább, mint ahogy szoktam. Ezt megcsinálom és mutatom. El is készült a tusvonal. Amit elfelejtettem még, az egy kis bronzosítás. Fogok csinálni egy ilyen trükköt, láttam a múltkor, csak ehhez az ecset nem jó. És akkor igen, ez kisebb ecset kellett volna. Nem fekszik rá a kezem, hagyom a francba. Jöhet a spirál, rakjuk is fel. És most kivételesen alulra is rakok, de egy nagyon kicsit csak. Na, hát ennyi, elkészült ez az egyszerű smink, és visszatérek még, ha megérkezett a rúzs, mert még nem jött. Na hát, sziasztok! Igen, kicsit később vagyunk, 3:45, most jött meg a rúzs, úgyhogy én már nagyon-nagyon vártam, már hívtam a futárt is, hogy hol van,
de befutott és megérkezett, viszont a fények nem lesznek a legjobbak. Még nem próbáltam ki én sem. Itt van a doboz. Kaptam hozzá egy ilyen kódot, amivel 30%-kal olcsóbban tudok vásárolni, ha 2 terméket veszek, december 2 és január 31 között. Nézd ki! A sminkem az már kb. Félig lejött, úgyhogy már nem lesz így egybe, így estére. De itt van a rúzs, és ez számít, mutatom. Fények nem a legjobbak. Nekem ez az 544-es Business Casual rúzs, amit kiválasztottam, mert egyébként amik lettek volna, mindegyik ilyen sold out volt, és 4 szín volt, és azokból néztem ilyen swatchokat a YouTube-on, és itt van a kicsike. 2 hetet vártam rá, de megérkezett, így néz ki. Egy gyönyörű, letisztult, egy picit barnásabb, melegebb árnyalatú rúzs ez, akkor le is teszteljük. Legelőször is mutatok nektek egy swatchot, így néz ki, és most felkenem a számra. Na, így néz ki a rúzs, nem tudom, hogy mennyi látszik így belőle és mennyire jön át, mert nagyon-nagyon sötét van, és próbáltam felvenni a videónak a fényét, de nekem nagyon-nagyon tetszik, amit itt látok, viszont nem hinném, hogy lesz erről most több rész, mert már nagyon-nagyon késő van. Amit akartam mondani, hogy az elkövetkezendő decemberi videókban biztosan láthatjátok majd rajtam szabad fénynél, természetes fénynél majd, hogyha már nem lesz ilyen sötét, akkor szerintem jobban fog mutatni. Nekem nagyon-nagyon tetszik, és nagyon örülök, hogy ezt a színt választottam. Egyébként Business Casual, és az 544-es. Szóval én most zárom a videót, mert a macskák idegesek, éhesek, közben vár ránk egy kis tanulás, meg még vacsorát is kell csinálnom, úgyhogy befejeztem a rúzsal való bemutatásomat. Úgyhogy találkozunk egy következő videóban. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot. Hát sajnálom, hogy a végére nem jött össze ez a smink-ajak kombó, mert már a sminkem nem olyan, mint délelőtt volt, de dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Ja, és még azt majdnem elfejtettem mondani, hogy a hajam pedig ilyen, de ebből se láttok sok mindent. Az a lényeg, hogy sokkal világosabb lett, de természetes, megmaradt felül a dússága. Most a fodrászt egy darabig elfelejtem, és ez a szín most így számomra tökéletes, mert majdnem harmonizál az eredeti hajszínemmel. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!